Mattimeo. Red Bulli történet. Ez tetszeni fog néked, kislányom, hisz olyan szépséges, mint te. Kirabolt el téged. Szipoly a róka, szipoly a rabszolgahajcsár. Esküszöm, megtalállak. Mostantól életed végéig üldözni foglak, szipaj! Az ég a tanúm rá, hogy Orlando a bárt követ, amíg csak élsz! 14. rész. Szipoly a rabszolgahajcsár. Ez a tiéd! Bosszú. Hazug! Nem is harcos az apád! De nyavajás, nyávis patkány! Nem patkány vagyok, hanem egér! De patkány! Patkány! Az ő hibája! Meghúzta a farkamat, és csúfa! Csend és... legyen! Vics, te új vagy az apátságunkban. Itt tilos veszekedéssel eldönteni egy vitát. Mattimeo megütött. Úgy kezdődött, hogy... Matthias a harcos fia. Nézd rá! Vics jövevény, vendég az apátságban. Te itt születtél, tudod, mi illik. Azt mondta, nem vagyok harcos, de az vagyok. Szégyeld magad, Mattimeo! Szégyent hozol apádra és anyádra. Indulás apádhoz azonnal, majd ellátja a bajod. Nem tűrök semmiféle sírás-rívást, de árulkodást sem. Büntetésből serpenyőket fogsz súrolni, Vics. Tess, Tim, Sam... Menjetek a dolgotokra! Igenis, Konstanz! Csendben! Az egész mocsán virágerdő meg tudja, hogy itt vagyok! Nem tűnök, ugyan! Kérem, kaphatnánk egy kis vizet? Vizet? Hát egy botozás hogy tetszik, e? Állj! Sonka! Nem hullákat akarok, hanem eladni a rabszolgákat. Adj vizet nekik! De főnök! Szólj három karomnak, hogy keresse meg a kémet. Hamarosan elég tételt veszek. Red!
Rendben. Akkor a bakondjaink kiássák a tűzhelyet a holnapi lakomára, ahogy parancsolod. Matthias. Rendben. Köszönöm, vakond úr. Egy kicsit elmerültem a gondolataimban. Oh, megértem. Mégse szidd meg túl keményen, fiatal barátom. Most aztán tényleg alapos fejmosásra van szüksége. Gyere, fiam! Édesem!